Na hát én nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de borzasztó meleg van. Most ezt a videót akkor veszem fel, amikor ezek a 34 fokok vannak, és most a következő egy hétre is ezt írja, és már nem tudom, lassan egy hete ennyi fokok vannak. Borzasztó meleg van, és alig bírom elviselni a hajamat. Legszívesebben már most felkötném, de gondoltam még egy darabig így a videóban legyen így félig meddig leengedve, de amint itt végeztem, megy fel a hajam, és valószínűleg legközelebb, majd nem tudom, 2 hónap múlva fogom leengedni. Könyörgöm, remélem, hogy nem csak én vagyok ezzel így, hogy ezeket a melegeket nagyon nehezen viselem. Úgyhogy siettem, vagy hát igyekeztem hazasietni a Lidlből, mert azért vannak itt hűtött áruk is, úgyhogy azt hiszem talán az a szatyor van itt nálam, amiben azok a termékek vannak, úgyhogy kezdjük is. Mutatom, hogy miket vettem, és hogy akkor mik fognak belőle készülni. Szóval, nagy adag paradicsom, hát ez most nem is tudom, ez biztos, hogy több mint 1 kiló. Most szinte csak ezt vettem, mint így zöldség, tehát például paprikát, uborkát, ezt nem is vettem, mert az még van bőven, most nem fogyott úgy, ahogy gondoltuk, inkább a paradicsomot ettük, meg hát most finom a paradicsom leginkább, úgyhogy nagyon szeretjük. Vettem spenótot, ezt így a szendvicsekhez, de hogyha esetleg tojást sütünk le, és ahhoz megpárolok egy kis spenótot, ahhoz fogjuk használni. Akkor kicsit összenyomódott, de ez egy ilyen, hát már fogalmam sincs, hogy milyen saláta, mert már az nem látszik rajta, de a lényeg, hogy ilyen saláta leveleket vettem, és a mai vacsora az nyári tekercs lesz, mert hát hogyha nyár van, akkor legyen nyári tekercs. Ezt tudjátok, az, amikor ilyen üvegtésztában van, üvegtésztalapban van beletekerve friss zöldség, tofu, meg hasonló, és csinálni kell hozzá egy kis mártogatóst, azt fogjuk vacsorázni, tökéletes így nyárra. Akkor 2 túró. A majonéz elfogyott itthon teljesen, és én általában, hogyha a metróban járunk, akkor Globus szoktunk venni, de most nem megyünk egy darabig, úgyhogy vettem ezt az Univereset, vettem egy alufóliát, karaj, így egészben, és ezt is ilyen, hát leginkább felvágottnak fogom használni, egybe fogom megsütni a sütőben, előtte egy kicsit a serpenyőben mindegyik oldalát megpirultam, már múltkor is csináltam, és nagyon jó volt, mert ezt is utána többféleképpen lehet felhasználni, és az egyik részét igen, ilyen felvágottnak fogjuk használni, de lesz egy másik része, amit majd, ha csinálok borsófőzeléket a héten, akkor ahhoz ilyen feltét. És ha már borsófőzelék, akkor vettem fél kiló borsót, mert szerintem egy ugyanilyen zacsi van még, amiben kb. Fél adag van, és akkor az egészet megcsinálom, így akkor a mélyhűtőből is fogyasztok. Csirkemell, ez a mai ebédhez fog kelleni, ez a tipikus GMO-mentes csirkemell, mert enchiladást fogok csinálni, annyi, hogy nem a sütőbe fogom berakni, mert hát tényleg nagyon meleg van, nem szeretném annyira felhevíteni a lakást, hanem azt fogjuk csinálni, hogy megcsináljuk ezt a csirkés tölteléket ezzel a finom szósszal, és a serpenyőbe fogjuk megcsinálni, és házi tortillalapokat fogok készíteni hozzá, ilyen kisebbeket, úgyhogy ez tökéletes lesz ahhoz, hogy a tortilla nyomómat elővegyem. De természetesen tortilla nyomó nélkül is lehet ilyet csinálni, hogyha valakinek nincsen. Akkor egy padlizsán, és valahol lesz még egy joghurt, és valahol lesz még egy joghurt. Akkor gomba, ez most akciós volt, de amúgy is szerettem volna venni gombát, mert valamelyik nap szeretnék gombapörköltet csinálni, és hogyha ez akciós volt, akkor az azt jelenti, hogy azért már egy ideje úgy áll. Úgyhogy azt fogom ezzel csinálni, hogy kiveszem ebből a búrából, ebből a fóliás búrából, és egy kicsit így megtisztogatom, és úgy rakom be a hűtőbe, mert ezt akkor 2 nap múlva el fogom készíteni, bízom benne, hogy addig kibírja. Ja, és akkor ami hűtött áru, azt gyors be is rakom a hűtőbe. Jó. Attól függetlenül, hogy ma tortillalapokat fogok készíteni, de ilyen miniket, vettem ezt a giga tortillalapot,
mert ez tényleg nagyon jó arra, hogy ilyen egyszerű kis wrapeket csináljunk hússal, zöldséggel. Nagyon szeretjük az ilyeneket is enni vacsorára, és most kenyeret már nem sütöttem szerintem másfél hete, és vennem kell kenyérlisztet, úgyhogy majd azért, ha nem is ma, de holnap legkésőbb kiugrok, hogy akkor azt is esetleg csináljak itt a következő pár napban. Akkor áfonya, 4 darab ilyen Crimson Snow alma, 4 darab répa, ezek közül pár darab fog kelleni majd a nyári tekercshez. És akkor itt van a Natur Natur tofu, amit vettem, mert majd inkább én szeretném beízesíteni. Nekem azok, amik így előre be vannak ízesítve a Lidlben, nem annyira jön be, úgyhogy inkább én ezt felvágom ilyen csikokra, megsütöm a serpenyőben, és akkor öntök rá egy kis szószt, és akkor az ízesíti majd. Megtaláltam a másik joghurtot, egy savanyú uborka, lesz gombapörkölt, úgyhogy legyen hozzá valami savanyúság, meg már esszük hozzá a kimcsit, már csak egy üveggel van. Úgyhogy szépen fogy, úgyhogy azt is szerintem majd 1-2 hét múlva újra fogok készíteni. Banán. Akkor pár szem vörös hagyma. Ja. És most, hogy látjátok, hogy ilyen zacsikban vannak a zöldségek, gyümölcsök, olyan gyorsan rohantam a Lidlbe, hogy otthon felejtettem azt a kis szatyromat, amiben szatyrok vannak, és ezáltal kellett letépjek zacskókat. Nagyon sajnálom, de a lényeg, hogy akkor majd ezeket, a zacsikat macskaalomtakarításhoz fogjuk használni, tehát újra lesz hasznosítva. Akkor elfogyott teljesen szinte az őrölt fekete bors. Vettem egy sűrített paradicsomot, egy fetasajtot, vagy hát inkább azt mondom, hogy fetasajt utánzat, és ez tök jó lesz így salátákhoz. Lehet, hogy már ma is fel fogom használni, majd meglátom, mert az enchiladászos szeretnék valami kis friss salit összedobni, így köretnek. 2 csicseri borsó, az egyikből majd ismételten ilyen csicseri borsó wrappet szeretnénk csinálni, a másikból meg valószínűleg humusz lesz. Akkor egy gyömbérsat, megvan a másik padlizsán, ja, és a padlizsánból padlizsánkrémet szeretnék készíteni, hogy majd valamelyik este ezt tegyük ilyen pirítóssal, zöldségekkel, valami kis egyszerű húsmenteset. 2 tej, és azt hiszem meg vagyunk. Ez így összesen 21.233 forint volt. Most ugye nem vettem egyáltalán felvágottat vagy sajtot, mert az is úgy van még, és tényleg megmondom őszintén, már egyre kevesebbszer eszünk ilyeneket, mármint sajtokat igen, de hogy a felvágottakat már inkább ilyen rendes hússal helyettesítem, tehát csirkemell vagy karaj, és akkor inkább egy olyat sütök ki, vagy főzök ki, és ez kitart 2-3 napig, ha nem több. Úgyhogy most azért nem is vettem, mert azok mind vannak itthon. Tehát akkor ami készülni fog, így a következő napokban, a mai napon akkor enchilada lesz salátával, ez biztos, hogy 2 napig fogjuk enni, akkor fogok készíteni borsófőzeléket, amihez a karajnak egy része lesz a köret, és készülni fog gombapörkölt tésztával, de tésztám az még mindig van, és még mindig a kiflis tésztáim vannak, amikor múltkor hatalmasat bevásároltam, azóta is azok vannak, úgyhogy nagyon örülök, mert most ezt már tényleg nagyon régen kellett venni. Ez lesz a heti menü, na de akkor most én itt jól elpakolok mindent, és akkor neki is állhatunk az ebédnek. Amivel kezdem, az az, hogy a csirkemellet, amit most vettem, azt jó sós vízben megfőzöm kb. Egy 40 percen keresztül, és amíg az fő, addig belemegy a macska a képbe, és amíg ez elkészül, addig bekeverjük a tortillalap tésztát, azt is egy picit hagyjuk majd pihenni, és elkezdhetjük az enchilada szószt is elkészíteni, ugye? Igen. Úgyhogy ez a sorrend, ami fog következni, és igen, illatok lesznek itt, majd jól megvadulsz. Úgyhogy igen, csirke, tortillalap, szósz.
és sajt az van a hűtőben, mint mondtam, azt is fogok majd lereszelni, mert amikor megtöltjük ezeket a kis mini tortilla lapokat, akkor a csirke mellett, amit ugye megforgatunk ebben az enchilada szószban, sajtot is rakunk majd bele, és akkor így mindegyik oldalát egy kicsit megsütjük, és akkor fogok csinálni hozzá egy kis salátát. Van itthon már érett avokádó, úgyhogy lehet, hogy egy kis avokádót is bekeverek, szóval a lényeg, hogy legyen zöldség is az étel mellett, amit tudunk fogyasztani. Ugye? Igen. És akkor, amíg készül a csirke, addig összeállítjuk a tortilla lapot. A pontos receptet a leírásban megtaláljátok, de a lényeg, hogy liszt, só, sütőpor, forró víz, olvasztott vaj az, ami szükséges hozzá. És ez pont el is fogyott. A sót meg a sütőport összekeverem a liszttel, és akkor először a vajat fogom belerakni, és ilyen morzsás állagúra keverem össze, és akkor a végén szépen fokozatosan megy hozzá majd a forró víz. És fontos, hogy forró víz legyen, mert azt fog segíteni elvileg, hogy a glutén kialakuljon, vagy hát gyorsabban kialakuljon. Most ezt úgy mondom, mint hogyha nem tudom milyen expert lennék, de a lényeg, hogy így tudom. Kicsit későn, de levettem a gyűrűket. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én, ha a konyhában vagyok és sütök, főzök, akkor nem szeretem, hogyha rajtam vannak ezek az ékszerek, mert úgy, nem tudom, sajnálom, hogy használom őket ilyenkor. Még akkor is, hogyha kezet mosok folyamatosan, de úgy érzem, hogy attól meg nem tudom úgy rendesen megmosni a kezemet. Nem mindegy, most ezt jól megbeszéltük, szóval szépen belerakom a vajat, és akkor ezt így elkeverem. Először a fakanálnak a végét szoktam mindig ehhez használni, és akkor utána kezdem el a kezemmel egy kicsit ilyen morzsásra szétdörzsölni. Igazából hasonló, mint amikor akár pitatésztát is csinálsz, mert ott is általában először a vajat a liszttel kell összedolgozni. Lényeg, hogy ne maradjanak ilyen túl nagy darabkák. Most ugye nem láttátok, de a lényeg, hogy ilyen morzsás legyen. És akkor mehet bele a víz. Először a felét rakom csak bele, és akkor elkezdem eldolgozni. Mert amúgy ebben a melegben teljesen felborulnak a dolgok, hogyha sütésről van szó. Igen, végül, hát nem azt mondom, hogy majdnem egy decivel kevesebbet raktam bele, de kb. És akkor most igyekszem minél simábbra kigyúrni a tésztát, mert most még egy kicsit ilyen görcsös, vagy nem tudom, minek mondjam. A lényeg, hogy sima tésztát kapjunk. Igen, tényleg figyelni kell azt, hogy mennyire van mennyire párás a konyha, mert konkrétan máskor van, hogy az egész 3 deci vizet belerakom, de most konkrétan szerintem egy deci meg is maradt. És akkor még egy kicsit dolgozok vele, még egy kicsit simább legyen a felülete, és látjátok, egyáltalán nem szükséges, hogy a deszkát belisztezzétek, mert nem ragad oda. Na most már kicsit alakul, na még egy picit, és akkor félreteszem pihenni, amíg meg pihen, addig meg megcsináljuk ezt a szószt, amiben majd a csirkét megforgatjuk. Természetesen, ha te kész tortilla lapot veszel, kicsit vagy nagyot, azzal sincsen semmi baj, hisz látjátok, hogy én is veszek, mert amúgy meg tényleg nagyon szeretjük, mert nagyon változatosan lehet felhasználni. Akkor ezt most befóliázom, hogy ne száradjon, és akkor félreteszem. Mutatom, hogy hogyan néz ki. Az enchilada szószt azt úgy készítjük, hogy csinálunk először egy rántást, ugye liszt olaj.
Ha az kezd egy picit elszíneződni, akkor mehet rá 4-5 féle fűszer. Oregano, chili, fokhagyma granulátum, római kömény, természetesen só, bors, és azt is egy kicsit lesütjük, és utána mehet rá sűrített paradicsom és víz, és ezt főzzük össze egy jó pár percig, amíg egy kicsit elkezd besűrűsödni, és hogyha ez készen van, akkor félre is tehetjük, és amint a csirke is itt elkészült, kiszedem, és amikor már lehet, akkor ilyen kis cafatokra szedem szét, és igazából ebben a szószban kell összekeverni. Mindenképpen kóstoljátok meg, miután a megfelelő állagot elérte, ami tényleg az, hogy egy picit ilyen krémleves állaga kell, hogy legyen, tehát semmiképpen nem túl híg és nem túl sűrű. Kóstoljátok meg, hogy esetleg sóbors, vagy a csípősségen szeretnétek-e javítani. Ezt én is most megtettem, egy pici sót még tettem hozzá, és szerintem ez most így tökéletes. Most max. 1-2 percet még hagyom, hogy egy kicsit itt rotyogjon, és akkor le is kapcsolom ezt is, meg a csirkét is. Nekilátunk a tortillagyártásnak. Ezt a mennyiséget, ezt egy 8 darabra fogom elosztani, és először mindenképpen 2 már megcsinálok, tehát úgy, hogy egyet ide félre tudjak tenni, és egy már itt van kilapítva, hogy aztán tényleg fokozatosan, gyorsan tudjam sütni őket a serpenyőben, és amint egy kész van, az megy egy tányérra és egy konyharuhába betekerve, az segít majd, hogy puhák maradjanak. Most nem fogom lemérni, hogy mindegyik egyforma legyen, mert egyáltalán nem számít, hogyha most egy picit kisebb vagy nagyobb a másik, úgyhogy csak ilyen szemre fogom ezeket 8 felé osztani, és igen, lehet, hogy ez nem a leggyorsabb és legegyszerűbb ebéd, amit lehetne csinálni, de most ez lett megszavazva, úgyhogy én meg nem ellenkezek. Így 4 darab, és akkor ezt is 4 felé. És akkor egyet ilyen kis gombóccá formázom, hogy legalább kerek legyen. Illetve tudjátok mit, szerintem megcsinálom mindet, ilyen kis gombóccá, és akkor már azzal is előrébb vagyok. Mert majd itt helyet kell hagyjak nem tudom minek, a nyelének, amikor így mozgatom, és akkor jobb, hogyha nincsen útban semmi. 2-3 percnél nem is kell több egy tortillalapnak. Megvan mindegyik, és akkor amit csinálok, az az, hogy most például itt van 2 ilyen használt sütőpapír, amin még kenyeret készítettem valamelyik nap. Egy picit lenyomkodom, ráteszem, és akkor így nyomom le. És erőt kell, igen, kifejteni, de elvileg akkor lesz egy ilyen szép szelet tortilla. Most nem tudom, mennyire látszik, de azért nagyobb, mint a tenyerem, és nekem viszonylag hosszú ujjaim vannak. Elkezdem felmelegíteni a serpenyőt, nem maxon, nekem a max a 9-es a sütőmön, vagy hát a főzőlapomon, és 7-esre fogom állítani. Tehát elkészült a csirke, fel van így aprítva kis cafatokra. Itt van a szósz, amit majd belekeverünk. Reszeltem le sajtot, ez most cheddar sajt.
Egy ilyen nagyon minimális, egyszerű kis salátát csináltam, uborka, paradicsom, olivabogyó és egy kis balzsamecet. Itt vannak a tortilla lapok, még jó meleg, és akkor azt fogom csinálni, hogy egy bizonyos mennyiséget ebből a szószból ráöntök a csirkére, és fokozatosan figyelem, hogy mennyire lepi el, mert ugye azt se szeretném, hogy nagyon ázzon ebben a szószban, mert ezt a szószt használhatjuk arra is, hogy egy kicsit a tortillalapnak a külsejét is megkenjük, hogy ez úgy oda süljön. Úgyhogy ezt fogom most csinálni, hogy merek át ide először egy jó pár kanállal, összekeverem, és akkor meglátom, hogy rakok-e még. Mert múltkor is ez volt, amikor ezt a mennyiséget csináltam, hogy több volt a szósz, mint ami a húshoz elvileg kell, és akkor maradt. És akkor most így szeretném majd felhasználni. Így jól összekeverem, de még rakhatok ide. Hogy szépen befette, de mégsem, nem tudom, tocsog ebben a szószban, és akkor egy nagyon kevés maradt még benne, ezt meg akkor felhasználjuk, ahogy mondtam. Hát ez egy picit talán vastagabb tortilla, mint amit a boltban lehet venni, azok a minik, de nincsen ezzel semmi probléma. És akkor az egyik felére rakok csirkét, mert majd már most úgy fogom a serpenyőbe rakni, hogy már át van hajtva. És ezért is jó az, hogyha ehhez, nem tudom, csináltok valami salátát, mert amint látjátok, ez nem arról híres, hogy teleraktuk zöldségekkel. Kicsit lehet, hogy sokat raktam. Jó, és akkor rakunk rá sajtot, és így félbehajtjuk. Most, hogyha nagyon akarnád, és minden meleg lenne, akkor így is ehetnéd, de egy picit rámelegítünk még a serpenyőben. Igazából csak azért, hogy a sajt egy picit megolvadjon. Úgy néz, szerintem, mivel itt most úgy elférek, legyártok 4-et, mert kb. Annyit fogunk megenni. És akkor a többi alapanyagot félreteszem, mert szerintem ennél többet most nem fogunk úgyse enni, és inkább akkor gyártom le, amikor enni fogjuk, úgyhogy ezeket most lesütöm, és akkor ebédelhetünk is. Itt vannak a kis saláták. Lesütöttem a tortillákat, mint mondtam, most egyelőre csak 4-et készítettem el, illetve úgy döntöttem, hogy hát nem lehet mexikói étel egy kis avokádó és egy kis tejföl nélkül, úgyhogy ezt is tálalom. Úgyhogy kész is az ebéd. Elkészültem, eltartott egy darabig, de én azt gondolom, hogy teljes mértékben megérte. Nem minden nap csinálok ilyet, mert azért, főleg ha a tortillát nulláról csinálom, azért eltart egy jó darabig, de így is biztos vagyok benne, hogy nagyon finom lett, hisz nem most csináltam először. Remélem, hogy ettől függetlenül egy kicsit, nem tudom, bonyolultabbnak tűnik, kedvet kaptatok hozzá, hogy ti is elkészítsétek, mert itt igazából a sztár az a csirke és a szósz, amiben van, úgyhogy az a fő elem, tehát hogyha már azt esetleg kipróbáljátok egyszer, akkor biztos, hogy nem fogtok csalódni. És jól megebédelünk, és akkor mutatom, hogy vacsorára mit fogunk enni. Elérkezett a vacsoraidő, és már ide készítettem mindent, ami ehhez a nyári tekercshez szükséges lesz. Ez az a rizslap, amiről beszéltem. Hát megmondom őszintén, ez már jó ideje ott van a spájzban, de mint ahogyan a száraz tészta, igazából ez sem romlik meg, úgyhogy ma ebből fogok csinálni párat. Hát szerintem egy 4 tekercset csinálok első körben. Ezeket nem semmiképpen ne meal prepeljétek, mert ez frissen jó csak. Tehát magukat a dolgokat, amivel megtöltitek, azt lehet meal prepelni, de ezt csak akkor áztassátok be és tekerjétek fel, hogyha fogyasszátok. Úgyhogy amit csinálni fogunk, az az, hogy ide készítettem egy ilyen, tepsit, mert nincsen másik olyan tálkám, amiben ez belefér, mert teljesen bele kell áztatni.
tényleg csak pár másodpercig, amíg még pont meg tudod fogni, és ide le tudod tenni a tányérodra, és akkor onnantól kezdve kezdjük majd megtölteni. Mindent igyekeztem egyforma méretűre felvágni, uborka, répa, tofu, amit egy kicsit lesütöttem, és utána öntöttem rá szójaszószt, salátalevelek, és ez a mogyoró vajas, mártogatós, ennek a receptjét a leírásban megtaláljátok majd. Ez az a lényeg, hogy egy kicsit ilyen híga, bállagú legyen, hogy lehessen bele tunkolni majd a nyári tekercset, úgyhogy állítsuk össze. És akkor ezzel el is készültek a nyári tekercsek, még valószínűleg maradt annyi zöldség, meg tofu, hogy még egyet majd feltekerjek, az attól függ, hogy ha szeretnénk még egyet tenni, akkor azt még megcsinálom. És én ezzel búcsúzom is tőletek, remélem, hogy tetszett ez a videó ismételten, hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!